Sziasztok és lányok, én Nike vagyok, és ebben a videóban meg fogom mutatni, hogy hogyan kell letölteni az Aptoidet, mert az egyik nézőm nem tudja, hogy hogyan kell letölteni. Nos, beleléptek a Google keresőben, beírjátok, hogy Aptoide, tényleg első találatra rámentek. Vártok egy kis percet. Nézzük egy olyan hülye oldal, nekem mindig lelőjön. Igen, észrevettem. A hülye oldal mindig bejön nekem, és az ilyen szokott miért, mert azzal védelek telefonon. Utána betöltöttel, van ez, hogy a folytatás, van ez a kis táblacska, ami azt írja, hogy install Aptoide. Erre rábetöltök. Miután letöltöm, de még egyszer letöltöm, megvan. Miután letöltöttem, leinstalláljátok, és ha szeretnék tölteni belőle, akkor egy pillanat is jövök. És így írok, és látszik, hogy tölti le. Megvárjátok, amíg szépen letölti. Én ezt most már nem fogom megvárni. Letöltötte, így fog kinézni. Beleléptek, és még bónuszként megmutatom a Future Screen Recorder Pro videófelvevő letöltését is. Beleléptek, van egy olyan kis nagyító lencse, és beírjátok Recorder Pro ugrás, nálam így jön be, és vártok egy kicsit, amíg belelép, amíg megkeresi. Gyerünk már, az idő miatt tölti bejelentésére.